A minőségi felületek elkészítéséhez elengedhetetlen a precíz megmunkálás. Ismerd meg, hogy milyen technológiákkal dolgozunk. A 3D vízsugaras vágás segítségével az anyag roncsolása nélkül tudunk pontos vágásokat végrehajtani, így a bonyolultabb minták sem okoznak gondot. A CNC megmunkálással garantáljuk a legnagyobb precizitást, mellyel Magyarországon mi dolgoztunk először. A gérvágásnak is köszönhetőek a tűpontos illesztések, melyet számos projektben alkalmazunk. Az optikai kővastagítással kevesebb anyagot felhasználva alakítunk ki masszív felületeket, így biztosítva a gazdaságosságot, anélkül, hogy az a stabilitás vagy a lehengerlő megjelenés rovására menne. Csapatunk elkötelezett a precizitás és a minőség mellett. Minden projektünk során a legmodernebb technológiákat alkalmazzuk. Alkossuk meg közösen elképzeléseidet egyedi megmunkálásainkkal!